Jó, akkor elmegyek. És nincs szükségem semmire, nem kell innen semmi. Nem kell ezt se, nem kell nekem semmi. Kivéve ezt. A hamutartó. Ez az egyetlen dolog, amit elviszek. Nem kell ez se, meg ez se, csak a hamutartó. Meg ez az ütő. Csak a hamutartó, meg az ütő kell nekem minden. És ez a távirányító. Csak a hamutartó, az ütő, meg a távirányító kell nekem minden. Meg ez a gyufa. A hamutartó, meg ez a gyufa, meg a távirányító, meg ez az ütő. Meg ez a lámpa. A hamutartó. Meg az ütő, meg a távirányító. Meg a lámpa. Csak ezt viszem el. Még ezt a széket. Semmi más nem kell innen, semmi. Csak ezek. A távirányító, meg a szék. Meg a hamutartó, meg a gyufa, és kész.